Ismételten jelentkezünk innen az Ez a tévéből, a TV2 adásából. Ma nem más, mint Európa kétségtelen legjobb jósnője, Müller Rózsa vesz éppen mellettem, és ő fog nektek jósolni. Nem véletlenül keverget mindenféle csodaszereket ebbe a pohár vízbe, hiszen, mint ahogy már megszokhatták, ezen a héten minden egyes adásban egy különleges, speciális rituálét hoztunk el önöknek, és mindegyiket a világon elsőként élőben, élő televíziós műsorban csak nálunk láthatták. Ez a mai rituáléval sem lesz másként, ami egyébként Müller Rózsa igazi specialitása, de jobban tesszük, ha átadjuk neki a szót, mert ő tud bővenben erről beszélni. Rózsa, ma milyen rituálét hoztál el a kedves nézőknek, amikből jósolni fogsz nekik? Kedves nézőink, ez a rituálé Tibetből származik. A pénzbe vonzó bronz buddha rituáléja. Ez a rituálé boldogságot, egészséget, anyagi biztonságot és megfelelő párkapcsolatot hoz az önök életébe. A teát egyébként, ezt a különleges gyógyteát, amit már a 15. században is használtak, nem véletlenül csinálom és nem véletlenül keverem föl. Ezt meginni nem fogom, sem kollégám, de ez önökért van. Az önök boldogságáért, az önök anyagi biztonságáért. Én ezt most felkeverem. Nem véletlenül, hiszen a fűszerkivonatok és a teaporja együttesen adja meg azt az italt, amit Buddha is fogyasztott. Buddha ezt a teát itta, ettől volt boldog, kiegyensúlyozott, ettől volt olyan valóságosan tiszta lelkű személy. Buddha ezt a teát fogyasztotta, ez hozott neki mindenféle jóságot. A bronz Buddhát itt láthatják. A bronz Buddha fogja önöknek egy különleges csatornán, egy mágikus kapon keresztül átjuttatni a puttonyából, a hátán lévő puttonyból azt az energiát, azt a mérhetetlen, ezerszeres, egyenlőre csak ezerszeres energiát, ami a műsor során erősödni fog, eljutatni önökhöz. Hát hallották, Müller Rózsa alaposan kielemezte önöknek azt a rituálét, amivel ma dolgozni fog. Ez egy tényleg ősi, szinte már elfeledett középkori Tibetből származó rituálé. Nem véletlenül választotta Müller Rózsa ki ezt a jósi eljárást, ugyanis ő maga is nem máshonnan származik, mint a kínai-nepáli határból, ugyanis csecsemő korában egy ottani több mint 8000 méteres hegycsúcs oldalában találtak rá tibeti nomád pásztorok, és már akkor is meglátták sugárzó aurájából, hogy mire számíthatnak vele kapcsolatban, hogy felnőtt korában mekkora lángész lesz ő, mekkora univerzális géniusz. Hiszen Müller Rózsa a jóslás minden területét, minden csinyát-binyát kisujjából ismeri. És Hadd jegyezzem meg, hogy bejártam egész közel-keletet, illetve távol-keletet. Az, hogy bejártam egyébként, az a szüleimnek is köszönhető volt, hiszen ott hagytak engem. Ott hagytak kitéve egy kosárban. Egy tibeti kolostor előtt, ezt nagyon sokszor elmondom. Akik az EZO TV-t szokták nézni, azok tudják ezt rólam. A buddhák befogadtak, tanítómestereik, szerzeteseik egy kolostorban engem dédelgettek, pátyolgattak, és a legnagyobb mesterektől tanultam el, ahogy megtanítottak a fortélyokat, a mágiát, a kuruzslást, a varázslást. Szinte mindent elsajátítottam, majd Európában kártyatrükköket tanultam, kártyajóslást tanultam, illetve a Brit-szigeteken voltam, és Merlin is pártfogásába vett, tőle is tanultam rengeteget. Úristen, hát nem mondom, a hideg is kiráz ettől az impozáns életpályától. Na mindegy, kanyarodjuk vissza a főtárgyra. Ahogy mindig, most is a kapcsolás folyamatos, bárki bekerülhet, feltéve, ha van mersze az illetőnek hívni bennünket is. Miért ne tenné, hiszen egy akkora korszakos zseni várja az önök hívását, mint a galaxis legjobbja, Müller Rózsa. 3 országból telefonálhatnak nekünk, belföldről a 0690 600 344-es, Romániából a 700 344-es,
Szlovákiából pedig a 803-144-es telefonszámon várjuk az érdeklődők hívását. És tényleg, Müller Rózsától bármit megkérdezhetnek, ő kendőzetlenül válaszol, nem köntörfalaz. Akár egészségi állapotát, akár egészségi állapotukra, akár az anyagi helyzetükre, akár a párkapcsolatukra kíváncsiak. Közben itt az első betelefonálunk. Jó napot kívánok! Keresztnevét és az életkorát szeretnénk öntől megtudni. Renáta vagyok, 23 éves adásról párkapcsolatot szeretnék kérni, illetve inkább egy általánosat. Jó, tehát akkor egy Rendben van. általánosabb. Most odaadom az ön nevét Rózsának, aki... Kedves Renáta, ön az első betelefonáló. A nevét beleteszem ebbe a teába, és elkeverem. Hogy feláztassa a folyadék az ön nevét. A neve a folyadék által felázik és belekerül a Buddha puttonyába, a Buddha puttonyából pedig önfelé anyagi biztonság, párkapcsolati jóság, bőség, anyagi bőség, illetve mindenféle jó fog áramolni egy különleges csatornán keresztül. Renáta, én most megkeverem önnek az élet kártyáját, és már is kiderül, hogy mi számíthat, mi várhat önre. Hiába, hogy kicsi, fekete, alacsony napok vannak, de van egy piros király is. A piros szín az mindig valami nagyot, valami grandiózust, egy bőséget jelent. Ez a kártya jelen esetben egy király, ami azt jelenti, kedves Renáta, hogy önnek egy szerelem van kilátásban. Nem véletlenül, hiszen a piros szív jelent meg. Családi állapotában változás fog bekövetkezni, nem lesz többé egyedülálló Renáta, megtalálja, ha nem is álmai férfiát, de egy olyan fiatal embert, akivel szívesen van együtt, szívesen tölt el időt, és megbízhat benne. Renáta, maradjon a képernyő előtt, hiszen most következik a kulcsmozdulat. A Buddhát a tévéképernyő elé tartom. Önnek szorosan a tévéképernyő előtt kell lennie, hajoljon közelebb. A Buddha a puttonyából elküldi önnek mindenféle jóságát. Köszönöm, hogy itt volt velem. Köszönjük szépen, kedves Renáta, hogy hívott bennünket, és további sok sikert kívánok önnek az életben és a párkapcsolat terén is. Ne felejtjék tehát, hogy a kapcsolás folyamatos, bárki, tényleg bárki bekerülhet. Minden egyes másodpercben hívhatnak bennünket. Ehhez csak és kizárólag ön kell. Ön, hogy felhívjon bennünket. Hogy legyen mersze, de miért ne lenne mersze? Ha tehetném, én is felhívnám Müller Rózsát, hiszen benne nyugodtan meg lehet bízni, 100%-ban rábíznám az életem. Ő azért van itt, hogy mindenki számára segítséget nyújtson. Nem azt mondom, hogy 100%-os megoldást kínál, és hogy teljesen kihúzza önt a csávából, hanem azt, hogy rávezeti önt arra az ösvényre, ahonnan már biztosan nem érdemes letérnie, csak akkor, ha ön mégis úgy gondolja, hogy igen. De az már az ön baj. Közben itt az újabb betelefonáló. Kívánok, köszönjük, hogy hívott. Keresztnevét és az életkorát szeretnénk öntől megkérdezni. Halló! Jó, kívánok, Béla vagyok, parasztember mezőgazdaságok, foglalkozok. Kérem szépen, általánosat szeretnék kérni, egy általánosat. Köszönjük, Béla. Átmítom Müller Rózsának a nevét, aki már is megnézi, hogy mire számíthat. Béla, én most fogom, és beleteszem önt a bőségvízbe, ebbe a gyógyteába, ami különleges porokból készült. Ez egy életelixír volt, amit annak idején Buddha is ivott, bár ezt már elmondtam, de lehet, hogy akkor még nem nézte az adást. Ezért ismétlem meg önmagamat, nem egy papagáj vagyok, mielőtt arra gondolnak. Bár eléggé úgy nézek ki. Nos, kedves Béla, általánosat kért, mindenre fényderítünk. Életkort nem mondott, ez egy nagy hiba volt. Béla, nem jó, amit látok, kedves Béla. Ez a kártya, megmutatom önnek. Nézze meg jól. Fekete Jokert lát rajta. A fekete Joker kártya bal szerencsét hordoz magában. Ezt nagyon nem szeretem kiteríteni. A fekete Joker kártya, kérem szépen, kedves Béla, azt irányozza elő, hogy ön nem túl szerencsés közeljövőre számíthat. A nagyon közeli jövőben önnek mezőgazdasági téren nem lesz meg a megfelelő hozam. Ez azt jelenti, nem tudja normálisan eltartani a családját,
illetve nem lesz olyan bőség, olyan biztonság, anyagi biztonság, amit meg tud teremteni. Éppen azért, mert nem jó a termése. Nem fogja tudni értékesíteni, nem fog tudni túladni rajta. Így egy óriási felesleg lesz, viszont ebből ön ki fog fogyni, kedves Béla. Mert ki is rabolják. Kirabolják a házát, Béla, én azt látom. Több ember, több nagyon gonosz ember, Béla, valamit csináljon, még időben betelefonált. Pár héten belül következik be ez az ominózus eset. Családja kitart ön mellett, és tényleg támogatásukról biztosítják, azonban ez egyáltalán nem jó dolog, Béla. Azt kell, hogy mondjam. Nagyon fekete a jövő. Hogy megóvjam önt, a betörés ne következzen be, és sokkal több hozam legyen, sokkal minőségibb termés, el tudja látni a családját, a Buddha megáldja önt a puttonyából. Hihetetlen, egy csatornán keresztül most 10 000-szeres energiát küld önnek. Ez az energia minden porcikájába, sejtjébe belehatol. Kedves Béla, köszönöm, hogy itt volt velem. Köszönjük szépen, kedves Béla, a hívását, és minden jót kívánok a további munkájához. Tehát, mint már elhangzott, a galaxis legjobbja, Müller Rózsa a világon elsőként alkalmazza élő televíziós adásban ezt a nagyon különleges és speciális pénzbevonzó bronzbuddha rituálét, amelyhez tibeti teaport is használ. Nagyon különlegeset nem lehet boltban kapni, sőt még szakboltokban sem. Müller Rózsa egy univerzális tehetség, és tényleg azért van itt, hogy megmutassa önnek a helyes utat. Nem kínál tehát Csak teljes viszkettem, körmegoldást, elnézést kérek. de megmutatja azt az utat, amire önnek mindenképpen rá kell lépnie. Tudjuk, hogy vannak problémái, mert miért ne lennének? De ön szerint az jobb, hogyha elpalástolja őket? Őszintén, ki tud önnek segíteni? Az egy dolog, hogy 600 forint a percdíjunk. De egyáltalán nem még- sok, nem sok. De attól még Kibírható. mi tudjuk az egyetlen olyan teljes körű segítséget és szolgáltatást nyújtani önnek, ami valóban megoldhatja a problémáit, ami rávezetheti önt arra az ösvényre, amellyel aztán kilábalhat a válságból. Tényleg bármiről kérdezheti ezt az univerzális elmét, aki mellettem ül, hiszen az Andromeda köd legjobbja Müller Rózsa, akár párkapcsolati, akár munkaügyi, vagy akár egészségügyi helyzetre kíváncsi, mindenre megmondja a választ. Természetlenül újabb telefonáló, jó napot kívánok! Keresztnevére és az életkorára lennénk kíváncsiak. Halló? Halló, van emberekkel van nálták, kezét csókolom, jó napot kívánok! Imre vagyok, 45 éves vagyok, Imre. Szatmár Németiből Imre vagyok. Szatmár Németi. És Imre, mit szeretne kérni? Milyen nincs? Egészségemmel kapcsolatban kész csókolom, egészségemmel. Köszönjük szépen! Most átadom Müller Rózsának az ön nevét tartalmazó cetlit, és ő megnézi, hogy mit jósol a jövő. Imre, nem sok jót látok, ami az ön futurumát illeti. Imre, azt kell mondanom, a neve és az életkora alapján, most beteszem önt, ugye, mint a többieket is. De a neve és életkor alapján azt tudom elmondani ennek, kedves Imre, ne számítson sok jóra. Ami az egészségét illeti, teljesen tropára van menve. Hogy pontosan ez mit jelent, az mindjárt a kártyából kiderül. Csak piros lapok eddig, ez meghazudtolhat engem. De nem. Nem hazudtol meg. Látja ezt a kártyát, kedves Imre? Nem hiszi el, de a fekete ötös. A fekete ötös mindig gyakorlatilag egy fekete mocskaként szerepel a kártyák világában. Ezt én találtam ki, ez az én agymenésem. Senki nem hiszi el, csak én. De azért elmondom önnek. Jobb, ha hisz nekem. Hiszen azért telefonál be 600 forintért. A fekete ötös azt jelenti, kedves Béla, aki Imre, hogy egy nagyon súlyos májkárosodása van. Ön bűzlő szájjal, alkoholittas, alkoholmámoros állapotban, tekila hegyek és pálinka hegyek közepette, azok elfogyasztása után képes volt ide betelefonálni. Imre, ez nagyon nem jó. Imre, ön egy alkoholista, dohányosoknál lázdohányos mondjunk, ön egy
Óriási alkoholista, egy láncalkoholista. Meg kell mondanom. Rengeteget iszik nap mint nap, gyakorlatilag 2 naponta iszik töményet, míg a munkahelyén is vedel. Ez egyáltalán nem jó, ne csodálkozzon, hogy májkárosodása van. Buddha nem szereti az ilyen embereket, de megáldja. Megáldja, hogy jobb ember legyen. Buddha szeret mindenkit. Buddha önnek is elküldi azt a bőséget, azt az energiát, azt a varázslatot, aminek segítségével ön ebből a betegségből kigyógyul. Ez a betegség el fog múlni, mert betelefonált. Buddha megvédi önt minden problémától. Most pedig Valóban. tapadjon a képernyőre, kedves Imre. A puttonyából áramlik ön felé az energia. Köszönöm szépen, hogy betelefonált, kedves Imre. Köszönjük kedves Imre a hívását, és remélhetőleg megoldódnak a A májak problémái. legsúlyosabb eseteken tud Igen. a Buddha segíteni. A legsúlyosabb eseteken. Így van, kétségtelen Buddha mindenkit szeret, de ahhoz az kell, hogy ön is szeresse őt és telefonáljon. Ehhez kapcsolódóan szeretném hozzáfűzni, hogy mindig, és mindig elmondom, a kapcsolás továbbra is folyamatos, és bárki, de tényleg bárki bekerülhet, aki rászán annyi pénzt és időt, energiát, türelmet, Egy pillanat. hogy felhívjon bennünket. Szarnom kell. Nagyon rossz Továbbra anyagom. is arra van szükségünk csak, hogy az életkorát és a keresztnevét mondja el nekünk, semmi más nem kell mondania. Müller Rózsa azonnal megnézi a jövőt, ehhez én felírom a keresztnevét egy cetlire, odaadom azt Müller Rózsának, ő beáztatja ebbe a különleges tibeti portálba, amit látható mellettem, és már is megmondja a jövőt, ami tényleg szerteágazó. Müller Rózsa mindenben tud önnek érdemi információkat mondani, akár pozitív, akár negatív a jövőkép, akár az egészségi ügyek, akár a párkapcsolat, akár a karrier, a pénzügyek terén. Se baj! Müller Rózsa, a tejútrendszer legjobbja mindenre, de tényleg mindenre tudja a választ. És kendőzetlenül megmondja az igazságot, nem töntörfalaz, nem lyukat beszél a hasba, hanem csak és kizárólag azt mondja, ami önre várni fog. Kérjük, ne fossza meg őt ettől a nagyszerű lehetőségtől, és önök se magukat. Mert nagyon jól tudják, hogy ez az egyetlen lehetőségük, hogy kilábaljanak abból a válságból, amiben vannak. Ez a babujás. Sőt, Rengeteg volt. tovább megyek. Nem csak Európa legjobbját, Müller Rózsát érhetik el, hanem itt van velünk további 6 kiváló kolléga is, akik egyáltalán nem foglaltak, és csak és kizárólag az önhívására várnak. Mindegyikük vonalát most ebben a másodpercben nyitottuk meg. Itt van velünk Mephisto, a rövidlátó, ő a 435-ös melléken érhető el. Itt van Gandalf, aki egyébként Müller Rózsa legjobb országos barátja már 23 éve. Ő fehér mágus, csináló és démonűző is egyben, ő az 542-es melléken érhető el. Itt van velünk Dickman, a cigány tarot kártyajós, a 482-es melléken hívható. Itt van Margaréta, aki lábszakból jósol, telepatikus úton. a Annyit, 400. hogy jegyezzek meg Margaritánál, hogy az én lábszagomból is jósolt, ami egyébként eléggé elviselhetetlen, a gyerekeim megmondják. Margarita egész érdekes dolgokat kiderített a lábszagomból. Nyugodtan hívják. És hogy hol hívhatják? A 437-es melléken. Stella, a napjáró. A 438-as melléken érhető el. Itt is szeretném megragadni a szót. Stellával egyszer körbeutaztuk a napot, kicsit lebarnultunk, de jól sikerült a túra. Hihetetlen, félelmetes, komolyan köpni nyelni nem tudok ezek után, de muszáj folytatnom a műsort. És végül, de nem utolsó sorban, itt van velünk Bertold, a lélekdonor, aki az 544-es számon hívható. Tényleg a műsor egész ideje alatt, sőt, még ennél is tovább megyek, nem csak az adás ideje alatt, de majd erről később, hála jó Istennek, mindig megszakítanak bennünket. Jó napot kívánok! A keresztnevét és az életkorát szeretném megtudni. Igen. Halló, jó napot kívánok, Erzsébet vagyok, 81 éves. Drága kislányomnak, lelkemnek szeretnék egy tanácsadást adnának, legyenek szívesek már. A kedves kislányát, hogy hívják? Hát, Annának hívják a lányomat. Köszönjük szépen, ez azért fontos, mert ha említő ki számára, akkor az ő nevét is fel kell írnom. Köszönjük, hogy hívott. Elvált Anna is a
párkapcsolata érdekelne. Köszönjük szépen, Müller Rózsa már is megnézed, mire számíthat. Köszönöm szépen, Erzsébet, hogy betelefonált. A lányának mindjárt kiderítjük, hogy a vállás után mire számíthat. Őt is beletesszük a pohárba, és elkeverjük. Nem poénból kevergetek én itt, nem azért, hogy a saját időmet, saját energiámat eltékozoljam. Azért keverek, hogy a porok egyesüljenek a teával és a vízzel, amiből ez az életelixír Buddha egykori folyadéka összetevődött, és ma is összetevődik általam. Én most megidéztem ezt az italt. A felkavart ital átáztatja az ön nevét Buddha puttonyába. A puttonyba bekerül, onnantól kezdve ön az áldás részese. Jobb, ha ezt tudja, kedves Erzsébet, illetve Anna. Mind a ketten bekerültek, de most csak Annára vagyunk kíváncsiak. Neki terítem a teregetni valót, és nem a szennyest. Remek lapok, kedves Erzsébet, a lányára. Mivel egy fekete királyban egy rossz ember vár, ezek mégsem annyira jó hírek. A piros királynőnél még azt hittem, hiszen a lánya egy tünemény, egy nagyon kedves lány, szeretnivaló. De a fekete király egy olyan rossz indulatú embert, egy szélhámos embert jelent, aki átejti az ön lányát. Nem szabad megengednie, hogy a lánya ilyen emberekbe botoljon, ilyen emberekkel kezdjen hosszú távú vagy akár rövid távú kapcsolatot. Semmilyen formában nem szabad megengedni, hogy ez az ember kihasználja Annát érzelmileg. Ez egy pénzes férfi, de az érzelmeit teljes mértékben kihasználja, meg is fogja talán csalni Annát, ezt nem látom tisztán, de meg fogja csalni. Ebben biztos vagyok. Meg fogja csalni, de hogy elkerülje ezt az embert, véletlenül se sodorja a sors Anna útjába ezt az embert. A Buddhát előveszem. A Buddha a puttonyból egy közvetítő kapun, egy univerzális csatornán, és nem a Lamancson keresztül átküldi önnek mindenféle jóságát, anyagi bőséget, párkapcsolati biztonságot, hogy olyan ember találjon, aki megfelel az igényének és nem veri át, illetve minden jót. A Buddha most elküldi önnek, hajoljon a képernyőhöz közel, és már el is érkezett önhöz. Biztos, hogy ott van, nyugodjon meg. Köszönöm szépen, hogy betelefonált. Köszönjük szépen, kedves Erzsébet és Anna, és kívánok mind a kettejüknek további sok sikert az életben. Ne feledjék tehát, a kapcsolás folyamatos, bárki, de tényleg bárki bekerülhet az adásba, és 3 országból hívhatnak bennünket, belföldről a 603-144-es, Romániából a 703-144-es, Szlovákiából pedig a 800-103-144-es számon hívhatnak, érhetnek el bennünket, és kérhetnek Müller Rózsától az élet minden területén tanácsot, akár párkapcsolatra, Bármit megmondok, akár egészségi állapotra, nincs olyan, amit ne tudnánk akár kideríteni. karrierre, vagy pénzügyre kíváncsiak. Müller Rózsa számára nincsen tabu téma. Nem csak ezeket kérdezhetik meg tőle, hanem gyakorlatilag bármit. Ne szégyelje, egymás között vagyunk. Sokkal rosszabb, higgye el, hogyha magában tartja azokat a sirálmokat, azokat a sérelmeket. Ez az illető sem tartotta magában, jól tette. Napot kívánok! A életkorát és a keresztnevét szeretnénk öntől megtudni. Ti meg azt tennétek, jól elhúznátok a képernyőről, te! Hát csak kihasználtok az embereket, a pénzüket lenyeltek le, ez egy szemétbű... Ez felháborító. Egyáltalán, hogy az ilyen megtörténhet, hogy élő műsorban egy ilyen ember betelefonál. Elnézést kérünk a Ez kellemetlenséget. hihetetlen. Kedves nézőink, csak akkor hívjanak minket, ha nem szkeptikusak és valamilyen formában hisznek benne, hiszen ez a műsor erről szól. Hit nélkül nincs győzelem. Azt hiszem, ez nyilvánvaló. Tehát olyan ember betelefonál ide, aki rossz indulatú és mások kárát akarja. Higgyék el, vannak olyanok, akik hisznek ebben a dologban. Igen, Müller Rózsának igaza van, talán túl radikálisan fogalmazott egy kicsit, de mindenképpen igaza van abban, hogy tényleg csak azok hívjanak bennünket, akik hisznek ebben a dologban. Nem azzal van a probléma, nem azzal van a valós probléma, hogy az illető felhívott, hanem több tényezőből áll össze ez a problematika.
Például abból, hogy sem a keresztnevét, sem az életkorát nem közölte velünk, és bizony ezen vitális információk nélkül a galaxis legjobbja, Müller Rózsa nem fog tudni önnek jósolni. Hiába hívott bennünket, Müller Rózsának, Európa legjobbjának erre a két információra mindenképpen szüksége van ahhoz, hogy megmondja önnek a jövőt, bármire, amire kíváncsi. És ez bizony már nagyon jól tudják, kedves nézőink, hogy mire utal ez a jel. Bizony, ez a szirénának a jele, ami azt jelenti, hogy már csak 1 perc van hátra az adásidőből. Sajnos már csak egyetlen egy televízió nézőre lesz időnk, de Müller Rózsa ezt is meg fogja oldani. Bárki legyen az, bármilyen nemű, bármilyen életkorú, bármilyen vallású, bőrszínű legyen az illető, és bármire legyen kíváncsi, Müller Rózsa, Európa legjobbja, meg fogja neki mondani a jövőt, és 100%-os biztonsággal. Soha nem tévedett még karrierje során, pedig eddig több mint 5 millióan kértek tőle tanácsot. Volt olyan, hogy uralkodók, királyok, miniszterelnökök fordultak hozzá segítségért. Igen, ez nem vicc. Mint ahogy mondtam, a kapcsolás folyamatos. Bárki, de tényleg bárki bejuthat hozzánk. 3 különböző országból hívhatnak bennünket, belföldről a 603-144-es, Romániából a 703-144-es, Szlovákiából pedig a 803-144-es telefonszámon, és nem csak Müller Rózsát, hanem rajta kívül még 6 igen tehetséges, más szakterületre specializálódott OKI akkreditációst is hívhat. Tényleg remek szaktekintélyek, mindegyiket kivétel nélkül ismerem. Boszorkánymesterek, rövidlátók, démon űzők, lábszakból jósolók, mindenki van itt. Topzódunk a tehetségekben, hála jó Istennek is. Még jönnek is az akadémiára rengetegen, de most itt Müller Rózsára kell koncentrálni, és nagyon-nagyon várjuk már az utolsó telefonálót, hogy mit szeretne. Sajnos már csak őrá lesz időnk, mert a sziréna azt jelezte, hogy már csak fél percünk van hátra. Úgyhogy mindenképpen hívjanak, nyomják meg ezt az utolsó fél percet, 600 forint a percdíjunk, de ne bánják, mert tényleg Müller Rózsa, a tejútrendszer legjobbja, 100%-os biztonsággal megmondja önnek a jövőt. Soha nem tévedett még eddig 50 éves pályafutása során, az ne zavarjon senkit, hogy 57 éves. Igen, 7 éves kora óta foglalkozik jóslással, mert a tibeti lámák már akkor meglátták benne a fantáziát, és elküldték egy különleges szerzeteshez, aki kihozta belőle a legjobbat. De a többi már történelem. Egyébként Müller Rózsa nevéhez több mint 50 szakirodalom is kötődik. Nem egyet olvastam belőle, és kiváló írományok. Nem csak szakirodalomnak jók, hanem néha még szép irodalomba is beférnek. Tehát ne feledjék, a kapcsolás folyamatos, bárki bekerülhet adásba, minden egyes másodpercben várjuk az önök hívását. 3 országból hívhatnak bennünket, és igen, végre megvan az utolsó telefonáló. Jó napot kívánok! A keresztnevét és az életkorát szeretném megérdeklődni öntől. Halló, Julianna vagyok. Életkort is kell? Igen, legyen szíves. 21 éves vagyok. Szépen Julianna, átadom a nevét tartalmazó cetlit Müller Rózsának, és mivel gondolom általánosat kért, mert nem jelezte külön, ezért már is megmondja önnek a jövőt. Meg kell mondanom, ez nagyon furcsa, érdekes remegést tapasztaltam. Még mindig. Ez hihetetlen. Nem merem még keverni a teát. Julianna, önnek egy súlyos problémája van. Nem foglalkozott még ezzel, vagy nem ment orvoshoz? Mert egy komoly problémát látok önnél. Egy hátsó fertájnál található bevérzést. Önnek bevérzett a végbele. Julianna, nem kell annyit gyűrni a lepedőt. Ön rengeteget szexel. Egész álló nap, minden héten legalább 3 alkalommal dug. Julianna, ez, azt kell mondanom, nagyon rossz, és inkább a tanulással kellene foglalkoznia, de nem az anyja vagyok, hogy megmondjam. Ez csak egy tanács. Beletettem önt a teába, a tea meg fogja akadályozni azt, hogy ön állandóan csak ezzel foglalkozzon. Kimossa a fejéből a folyamatos szexre való gondolkodást, gondolást. Hihetetlen, szinte már beszélni sem tudok. Ez kiakasztó. Kiakasztó, Julianna, hogy egy 21 éves lány. Ön előtt az élet. Óriási terveket látok, kártya nélkül is. Komoly munkahelyet,
de ez csak akkor lehetséges, ha ezt az életvitelt befejezi. Ha nem kúr állandóan, mint a mai rányok. Mint a mai rányok többsége. Azért mi ezt nem csináltuk. Kemény szavak. Engem 30 évesen dugott meg a félváros. Nem 20. Ez igen. A kártyából Julianna azonban remek dolgok láthatóak. Végre egy jó hír. Fennhogy ezzel az életvitellel, valószínűleg elhitte szavaimat, törődött azzal, amit mondtam, amit dumáltam önnek a műsorban. Ez egy ótanyai okítás volt, vegye annak. Nagyon sikeres főiskolai tanulmányok, azt is látom, hogy hol tanul, de ezt természetesen Julianna nem mondhatom meg, hiszen megsérteném önt ezzel a jogait, a személyiségi jogait. De azt egyébként látnia kell, kedves Julianna, hogy jó útra tévedt. Legalábbis én ezt látom, tehát sikeres főiskolai tanulmányok, diplomaszerzés, boldog párkapcsolat, és ebből adódó anyagi biztonság, főleg, hogy a szülei viszonylag tehetős, módos emberek, kedves Julianna. Ez nem mindenkinek adatik meg, éppen ezért figyeljen oda magára és az egészségére. A buthát előveszem, a butha pedig a puttonyából elküldi önnek mindazt a kellő energiát, ami önnek az életben maradáshoz, a remek tanulmányokhoz, egészséghez és egy jó párkapcsolathoz kell. A butha megóvja önt, és ezzel meg is áldja. Küldöm az energiát. Hajoljon közelebb a képernyő felé. Az energia el lett küldve a butha által. Köszönöm szépen, hogy betelefonált, kedves Julianna. Köszönjük szépen, kedves Julianna, a hívását. 17 másodperc maradt már csak hátra az adásidőből, a mai adásból. Hú, hát nagyon igen kemény és meleg szavakat alkalmazott Európa legjobbja Müller Rózsa, de hát mit tehetünk, ha egyszer egy olyan illető hívott bennünket, akinek sajnos ezeket a szavakat kellett alkalmazni, és ilyetén módon kellett jó útra téríteni. Reméljük, minden jóra fordul az ön házatáján, kedves Julianna. Mivel nagyon-nagyon kevés időnk maradt, és tényleg kár, hogy ilyen felhanggal kell befejeznünk ezt a remek adást. Ezért csak annyi maradt hátra, hogy elmondjam, hogy holnap milyen különleges rituáléval várjuk önöket. Holnap Pápua lesz itt, aki egy igen különleges brazil pávacsont rituáléval fogja várni a kedves nézőket. Természetesen, ahogy azt megszokhatták, a világon először nálunk élő televíziós adásban. Nem tudunk mást tenni, elfogyott az adásidőnk. Most már csak annyi maradt hátra, hogy én és Müller Rózsa megköszönjük az önök megtisztelő figyelmét, hogy ma Köszönjük itt szépen. voltak velünk, és reméljük, hogy ma ugyanennyien, vagy lehetőleg még többen hívnak bennünket. Reméljük legközelebb is hívnak, viszontlátásra. Holnap én is itt leszek Pápuával. Köszönjük szépen a figyelmüket és a bizalmukat. A viszontlátásra!